Hello! A nevem Burke Hedges. A Tanmese a Csővezetékről című bestseller könyv szerzője vagyok. A könyvemet Pablo és Bruno történetével kezdem, akik két különböző utat választottak az anyagi függetlenség kutatása során. Amit most látni fognak, az az ő kalandjaiknak remek rajzfilm változata. Úgyhogy dőljenek hátra, lazítsanak és élvezik az életre szóló tanulságokat a Csővezeték tanmeséjében. Túl az Óperencián, egy kis faluban, közel egy gyönyörű völgyben élt két barát, Pablo és Bruno. Mindketten fiatalok voltak, és mindketten egy jobb életről álmodtak. Gyakran beszélgettek arról az álmukról, hogy hogyan válhatnának a legsikeresebb emberek ki a faluban. Nem féltek a kemény munkától, és keresték a lehetőséget, ami segíthetne elérni céljaikat és megvalósítani álmaikat. Egy nap adódott is egy lehetőség. Vízre van szükségünk! A falu polgármestere elhatározta, hogy alkalmaz két embert, akik a forrástól a hegy tetejéről vizet fognak hordani a völgyön keresztül a faluba. Annak alapján fizették volna őket, hogy mennyi vizet hordanak a faluba. Bruno és Pablo lelkesen elkezdtek dolgozni. Minden nap, reggeltől estig, vödröket hordtak a forrástól oda és vissza. Keményen dolgoztak, hordták a vizet a faluba, esténként pedig a napi fizetségükkel tértek haza. Bruno meg volt elégedve a munkájával, és a pénzzel is, amit keresett. Biztos volt benne, hogy ezzel a pénzzel el fogja tudni érni álmait. Bruno arra gondolt, hogy ahhoz, hogy növelje a jövedelmeit, használhatna nagyobb vödröket, és akkor minden úton több vizet hordhatna. És hitt abban, hogy egy nagyobb jövedelemmel hamarosan megveheti majd a tehenet. És végre azt a házat, amiről mindig is álmodott. De Pablo nem volt annyira elégedett. A nap végére fájt a háta, fájt a keze, és teljesen kimerült volt. Keresett egy könnyebb módot, hogy hogyan kereshetne több pénzt. Egy nap támadt egy ötlete. Arra gondolt, hogy építhetne egy csővezetéket a forrástól a faluba. Ezzel a vezetékkel több vizet tudna juttatni a faluba, annélkül, hogy hordaná a vödröket oda-vissza a forráshoz. Hamarosan nagyon lelkesett az ötlete miatt, és elkezdte a terveket elkészíteni. Pablo természetesen megosztotta elképzelését a barátjával, Brunoval, és kérte, hogy csatlakozzon hozzá és segítsen megépíteni a csővezetéket. Bruno arra gondolt, az ötlet teljesen őrült. A Bruno csak arra gondolt, hogy mit vehet a pénzért ma, és ezt hogyan tudja gyorsabban megszerezni. Úgy érezte, hogy egy vízvezetéket építeni, az egyszerűen lelassítaná őt, és nem tudna olyan hamar elérni az álmait. Ehelyett nagyobb vödröket kezdett el használni, és gyorsabban és többször megtette az utat oda-vissza. Biztos volt benne, hogy ezzel a módszerrel több pénzt tud keresni. Pablo úgy döntött, hogy megépíti egyedül a vízvezetéket. Megértette, hogy ez nem lesz könnyű, és valószínűleg időbe fog telelni, mire befejezi a csővezetéket. Pablo pontosan tudta, hogy ez akár néhány év is lehet, mire elkészül. De a céljára koncentrált. Minden nap ugyanúgy dolgozott és hordta a vizet, mint előtte, de a hétvégeken és a szabadidejében
keményen dolgozott, hogy ásson a köves talajban és építse a csővezetéket. Az első hónapban igazából nem tudott sokat felmutatni a munkájából. A Bruno és a falusiak abszolút nevettek rajta és viccelődtek vele. Úgy hívták, hogy a Pablo a csővezetékember. Ez alatt az idő alatt Bruno jövedelme megduplázódott. Megvette a tehenet és a nagyobb házat. És az életminősége teljesen megváltozott. Most már munka után az idejét a bárban töltötte, és élvezte a keményen megkeresett pénzét, amit a vízhordásból keresett. De amit nem vett észre Bruno, az az, hogy az teste elkezdett fáradni a nehéz vödröktől, amiket minden nap cipelt. Az arca aggódóvá vált, a teste pedig fáradtá. Hamarosan egyre kevesebb vizet tudott már csak cipelni, a romló fizikai állapotának következményeként. Hónapról hónapra Pablo dolgozott. Egy év múltával, aztán 2 év múltával, végül Pablo befejezte a csővezetéket, és most már ezt a csővezetéket használta arra, hogy vizet jutasson a faluba, ahelyett, hogy a vödröket cipelte volna. És a Pablo most már több pénzt keresett, mint bármikor előtte. A víz pedig folyamatosan ment a faluba, amíg Pablo már nem is dolgozott, amíg aludt, amíg evett. A víz csak folyt tovább. Pablo boldog volt, és büszke volt éles látására, kitartására és kemény munkájára. Most már a jövedelme úgy folyt, ahogy a víz folyt keresztül a csővezetékén. Bruno és Pablo története az az életnek egy tükröződése. A munkájuk azt szimbolizálja, hogy mit csinál a legtöbb ember, hogy pénzt keresessen. Bruno vödrökkel szerzi meg a pénzét. Oda-vissza jár, és cipeli a forrástól a faluba a vödröket, és ezt cseréli el pénzre. Ahhoz, hogy megnövelje a jövedelmét, vagy többször kell megtenni az utat, vagy nagyobb vödröket kell használnia. Általános a valós életben, hogy úgy növeljük a jövedelmünket, hogy keményebben dolgozunk. Például túlórázunk, vagy egy másodállást szerzünk. Azzal is növeljük a vödreink méretét, hogy elfogadunk egy jobban fizető pozíciót, ami gyakran azzal jár, hogy több időt töltünk a munkahelyünkön. Legtöbbünk az idejét váltja pénzre, mint Bruno is. Tudjuk, hogy minden embernek csak 24 órája van, és lehetetlen, hogy minden időnket munkára használjuk. A legnehezebb időszak akkor jön, amikor már nem tudjuk időnket pénzre váltani, egészségügyi problémák, öregedés vagy más okok miatt, és ekkor a jövedelmünk is abba marad. Na most nézzük meg, hogy mit csinált Pablo. Nagyon bölcsen, Pablo nem váltotta az összes idejét egy limitált jövedelemre, hanem az idejének egy részét arra használta, hogy megépítse a csővezetéket. Tudta, hogy a vízvezeték folyamatos jövedelmet hoz majd egészen addig, amíg folyik a víz. Egy folyamatos jövedelmet, amit megsokszorozott minden nappal, amit dolgozott. Pablo tudta, hogy egy nap már nem fogja tudni az idejét pénzbe váltani, valószínűleg öregedés vagy pedig egészségügyi problémák miatt. Pablo tudta, hogy ha meg fogja tudni valósítani az elképzelését a vízvezetékkel, akkor csak azt a kemény munkát kell elvégeznie, amíg megépíti a vezetéket. És ha elkészül a vezeték, akkor Pablo a jövőben is képes fenntartani a jövedelmét. Pablo megmutatta nekünk, hogy ahhoz, hogy egy jövedelmet tegyünk szert, nem mindig direkt módon kell az időnket pénzre váltani. Tényleg vannak jobb megoldások. És mi újság önnel? Ön még mindig úgy, mint Bruno az idejét váltja pénzre egyenesben, vagy pedig ön akar lenni, mint Pablo, aki épít egy csővezetéket,
egy folyamatos jövedelem megszerzéséhez. Ha érdekli az ötlet, hogy hogyan tudja megépíteni a saját csővezetékét, lépjen kapcsolatba azzal az emberrel, aki kölcsönadta önnek ezt a bemutatót. Már ma el tudja kezdeni építeni a saját csővezetékét.